Andis önti be a kakaót, de a kókusz fogod, jó? A kokoszt nem kell beleönteni. Nem? De nem kell. Kívülről van rajta. Ja, bocsánat, akkor nem kell. Majd Akkor ráönthetted a kakaót. Gyerünk fölök meg. Fele-fele, na. Srácok, víz. De a kokusz nem öntjük be, most jutott eszem. jövök oda. Ja, az a végén. Jó, úgy kell csinálja meg itt az oldalon, és kakaóba adjad rá, már itt van. Ne fújjátok már! Elraktad? Mit csináltok? Mit csináltok? Úristen! Mit csináltok? Engem nem fogsz legyőzni, olyan lesz! Engem nem fogsz legyőzni! Én nem ettem fel, hogy Nincs egy fogardi, nem vagy!